Ez is több, de amúgy még előbb 100 fordítva volt. Fordíts meg, tehát nem jó, nem ismerek rá. Nem, az csak át... A művész ennek az alkotó tevékenységének most véget vezettél azzal, hogy bekapcsoltad a kamerát. Ezért most én be fognak átkozni a tűz mellett. Te lesz az áldozat, állj oda bele! Legyen szíves, ilyenkor ne zaklassa a mester, alkotási válságban. Nem kéne ezt így. Jó van? Megmondtam, hogy nem kéne ezt így, mert alkotási válságban van a mester. Bassza meg! Hozni kell új. Faszamat! Ugye? Ugye mondtam? Hagyjál már! Hagyjam meg, hagyjam. Balázs! Nem kéne zaklatni a mester. Na, mondom, hogy nem kéne zaklatni a mester. De egy bunkófasz vagy. Miért az meg? Beledobom a tűzit. Dobd be az összes pisztoladat úgy, mint mondjuk Munkácsi Mihály. Na, hát az összes pisztollát oda belebasztál. Ne maradj mellé. Jó, ez drága volt, genyó. Na, most már elég volt, vezessék ki ezt az embert. Agresszív. Miért jó volt az a videó, majd nem voltam holnapra. Holnapra játszom, jó volt. Jó van. Ez olyan festményt a kép, tűz. Egyébként így volna szép. Balázs, így volna szép, ha beletennél a tűzbe, aztán felvágnád az eredet. Nehogy rátedd! Nem, videó. De Balázs, büszkén állj oda. Büszkén. Nem, ne haragudjon már, melyik médiától van? Hír TV-től vagyok, nem vagyunk kommunista. Hát az nem érdekel engem, de fizetnek ezért a felvételért? Mondom, nem vagyunk kommunista. Hát akkor nem Ügyvédemmel azért beszélt az ügyvédemmel, hogy lehet-e mutatni, vagy nem lehet. Mondd, ez szép. Majd holnap meg élőben is lehet látni majd itt a horgásztanyában. Így van, a horgásztanyában lehet látni csekély beléptidő fejében. Örvendek művész úr, hogy megismerhettem. Hát majd holnap, majd amikor. Ilyen. Hát menjünk ki majd a horgásztanyán. Álljunk le a felvétellel. Holnap a horgásztanyán lehet folytatni a felvételt. Doktor... Köszönöm. Jó van, hát ne, vigyázzál, hova lépsz, vigyázzál. Elnézést, folytatjuk tovább. Jó napot kívánok! Holnap a kiállítás megnyitója itt a horgásztanya vendéglőben lesz holnap. Egy kies környezetben, amint mutatjuk a nézőknek. Holnap dr. Jacsó fogja megnyitni a kiállítást, és ő fogja meghatározni a belépti díj mértékét. Hát sajnos Edne vallásban ez így működik. Tehát ezzel nem tudok mit kezdeni. A művész úr sajnos most úgy döntött, hogy elvonul kicsikét alkotni, ne zavarjuk tovább. Beszélhetne esetleg, egy pár szót válthatnánk a kiállítóteremnek a vezetőjével, a tulajdonossal. Köszönöm szépen, én a menedzser voltam. Köszönöm szépen. Aj, az öröm, a kurva Isten bassza meg! Bassza meg. Jó, elnézést, igen, a sör az oda lett. Az enyémet te rúgtad fel az előbb, úgyhogy egyél. A Hír TV kommentjét jöhetnek, köszönöm szépen, hogy néztek. Gratulálok.